Új erdészeti és vadgazdálkodási törvény lépett hatályba idén ősszel. A módosítás fő célja volt, hogy a gazdálkodási és a természetvédelmi szempontok egyensúlyban legyenek a gyakorlatban. A 2,6 millió hektárnyi magyar erdő 54%-a állami, míg 46%-a magánkézben van. A gazdasági érdekeket szolgáló erdőknél, például az energiacélú ültetvények esetében a gazdasági szempontok kerülnek így előtérbe, azoknál az erdőknél viszont, ahol a természeti állapot megőrzése a fontos, ott az elsődleges szempont a természet védelme maradt. Az új törvényről Bitay Márton, állami földekért felelős államtitkár nyilatkozott televíziónknak. Úgy lehetne összegezni, hogy az erdőnek a hármas funkciója még gazdasági, egy védelmi és egy közjóléti funkció. Ebben próbáljuk tovább keresni az összhangot, hogy minél erősebbek legyenek ezek a funkciók, ezáltal minél fenntarthatóbb és jobb legyen Magyarországon az erdőgazdálkodás, ami egyébként nem nehéz, hiszen a közvélekedése ellentétben Magyarországon drasztikusan nő az erdőállomány, évek, évtizedek óta nő a magyarországi erdőállomány, úgyhogy ez mégiscsak egy felelős gazdálkodást jelent. Néhány fontos szempontot is lefektettünk ebben a törvényben, például, hogy nem kell az erdészektől védeni az erdőt, nem kell félni a közjóléti funkciók fejlesztésétől, és illetőleg meg kell találni azt a összhangot, ami az erdőgazdálkodóknak, vagy éppen a vadgazdálkodóknak fontos. Ezeknek mind terepet kell adni ebbe a törvénybe, és számos lényegi paragrafus szerinti módosítása is van, amit most nem szeretnék a kedves nézőket ezzel untatni, mert ezek jogi, szakmai, erdész szakmai kérdések. Összességében azt tudom mondani, hogy az arra törekszünk, hogy minél szebb, minél dúsabb és minél tartósabb maradjon a magyar erdőállomány szerkezete. Itthon folyamatosan növekszik az erdőterületek nagysága. Magyarországon 2 millió hektár erdőterület van, ennek nagyobbik része állami tulajdonban. A magánerdők területe 800 ezer hektár. A vidékfejlesztési programban 50 milliárd forintot erdősítésre fordítanak. Növeljük az erdőterület nagyságát. Miniszter úr, jól emlékszem, talán úgy fogalmazott, hogy érdemes tovább haladni ezen az úton és tovább növelni, de most is évről évre nő az erdőterületeknek a nagysága. Ez egy jó kérdés, hogy a 2021-es időszakot követően, hogy 2021-ben járnak le az Európai Uniós források, a 7 éves költségvetési támogatások, hogy utána milyen támogatások fogják megilletni az erdőgazdálkodókat. Én azt hiszem, hogy van értelme ebbe az ágazatba a jelenleginél több pénzt fordítani, van értelme ennél több Európai Uniós forrást fordítani, hiszen természetmegőrzésről is és gazdasági lehetőségekről is beszélünk, ami összességében javíthatja a vidéki lét lehetőségeit is, a vidéki helyben megélhetés lehetőségét is. Az új törvényről beszélgetünk, dr. Balogh Natália, erdészeti jogi szaktanácsadó a vendégünk. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Nos, tehát összegezte az államtitkár azt, hogy milyen pontokon és hogy miben változott a törvény, vagy miben módosult a törvény, hiszen ez az új törvény szeptembertől lépett hatályba. Jogi szempontok alapján mi, vagy melyek a legfőbb változások? A legfőbb változásokat a közös tulajdonú erdőknek a földhasználati szabályozása hozta. A társult erdőgazdálkodás fogalmát megmódosították a törvénnyel. Korábban egy közös tulajdonú erdőterületnek a teljes erdőterületét egy személy használatába volt kötelező adni. Az erdőtörvény módosítása után pedig már használati megosztás is lehetséges az erdőterületeken, bizonyos területi korlátok betartásával önálló erdőgazdálkodási egységeket lehet létrehozni, ami alapján ugye az egyes tulajdonosok a saját tulajdoni hányadukra eső területet önállóan kezelhetik, önállóan gazdálkodhatnak rajta. A nagyarányú rendezetlen erdőterületeknek a gazdálkodásba vonását segíteni ez a módosítás. Új fogalmakat is vezetnek be, ez az erdőkezelő személye lesz, erdőkezelésbe is lehet majd adni az erdőterületeket. Ennek a részletszabályozása azonban még nincsen kidolgozva, erre még várunk, hogy pontosan ki lehet majd erdőkezelő.
A törvény kapcsán elmondták, és elmondják nagyon sokan, hogy kevesebb lesz, vagy lett az adminisztráció, illetve egyszerűsödtek az eljárások, és az erdőgazdálkodási szempontból fontos, mi lett rövidebb határidejű, és milyen eljárásokat sikerült egyszerűsíteni. Hát a határidők sajnos nem rövidültek túlzottan, viszont egyszerűsödtek egy-két bejelentési eljárás. Nem kell külön önálló erdőgazdálkodási tevékenységre vonatkozó bejelentéseket tenni bizonyos esetekben, például, hogyha egészségügyi vagy veszélyelhárítási okból elrendelek egy fakitermést, azt már nem kell külön bejelenteni, illetőleg, hogyha olyan erdőtervi előírás módosítása iránti kérelmet nyújtunk be, ami fakitermelésre vonatkozik, és ezt engedélyezik nekünk, és mi ebben a kérelemben már nyilatkoztunk arról, hogy ezt leszeretnénk majd termelni, amennyiben engedélyezik azt a mennyiségű fatömeget, akkor nem kell még egy külön éves tevékenység bejelentését benyújtani majd. Tehát itt egy eljárás keretében meg lehet majd oldani ezt az egészet. Illetőleg, hogyha erdőterület igénybevételére vonatkozó kérelmet nyújtunk be, és ott is jelezzük azt, hogy mi az engedélyezés esetén végrehajtjuk a fakitermelést, amennyiben ez fakitermeléssel jár, ott sem kell külön bejelentéseket tenni erről. Azt is beszélték erről a törvényről, hogy ösztönzi az erdőtelepítést, illetve hogy egyszerűbb lesz az erdőterületeket növelni. Igaz ez? Az erdőtelepítési szabályokat nagyon nagy mértékben nem módosították, itt ösztönzőleg inkább a támogatási oldal fog hatni. Ugye itt most módosították az erdőtelepítési támogatási kiírást, és elég nagy mértékben növelték az egységárakat, és azt a jó hírt kaptuk a Magyar Államkincstártól, hogy a benyújtott támogatási kérelmeket, amiket már korábban ugye már be lehetett egy-két évvel ezelőtt is nyújtani a támogatási kérelmeket, még támogatási döntést nem kaptak, ezek a kérelmezők is az emelt egységárral fogják majd megkapni a támogatási összegeket, amennyiben nyer a kérelmük természetesen. Akkor ez a törvény mégis hogyan segítheti az erdőterületek növelését? Hát igazából az erdőterületek növelését rá vonatkozóan kifejezetten szabályozás nincsen, inkább a rendezetlen erdőterületeknek a gazdálkodásba vonása lesz az, ami nagy mértékben kihathat itt a magára az erdőgazdálkodásra. Illetőleg egy véleményem szerint az erdőfelújításoknak az elvégzése lesz az, amit esetleg segíthetnek a jelenlegi szabályozások. Ugye, hogyha véghasználattal volt érintett egy erdőterület, azon erdőfelújítási kötelezettség keletkezik, a fakitermeléstől számított második év május 31-ig az úgynevezett első kivitel, tehát az első erdősítést végre kell hajtani az erdőgazdálkodónak. Nagyon sok olyan eset van, amikor megtörténik a fakitermelés, és esetleg az adott erdőgazdálkodó nem hajtja ezt végre, és még a szerződést is felbontja, illetőleg olyan területeket kapnak meg, ahol már nagyon-nagyon régen nem történt meg az erdőfelújítás. Ezekben az esetekben ez új szabályozás elrendelhetik az erdőgazdálkodási tevékenységnek az elvégzését, és teljesen új szabályozás, hogy ezt annak a terhére fogják elrendelni, aki az erdőfelújítást keletkeztető véghasználatot elvégezte. Ugye ez leegyszerűsítve azt jelenti, hogy nem a tulajdonosoknak a terhére fog végbe menni ez az erdőfelújítás, és az erdő is meg lesz, és a tulajdonosok sem károsodnak olyan mértékben. Szaposztatnábereg megyében csak úgy hozzávetőlegesen mekkora az a terület, amely magán kézben van, erdőterületre gondolok természetesen? Körülbelül ilyen 3-4 ezer magánerdőgazdálkodó van. Területileg hektárt most én jelen pillanatban nem tudok mondani. Körülbelül az állami területhez viszonyítva 1/3-2/3 arányban vannak a magánerdőgazdálkodók javára, ugye, a bejegyzett erdőgazdálkodóink. Az állami területeken összesen ugye 3 erdőgazdálkodó van. Ugye ott koncentráltabb az erdőgazdálkodás,
Így a magánerdőgazdálkodók ugye itt egyrésztről nem csak a területi elaprózódottsággal küzdködnek, hanem a közös tulajdonú erdőterületeknél ugye még a tulajdonosi elaprózódottsággal is. Úgyhogy itt reménykedünk benne mindenképpen, hogy a jelenlegi földhasználati szabályozása az erdőknek ezen majd segíteni fog, és minél több rendezetlen erdő kerül gazdálkodás alá. Még a módosítás elfogadása előtt volt-e valamilyen vitás pontja a törvénymódosítási javaslatoknak? Nagyon sok módosító indítvány volt beadva nyilvánvalóan, de volt-e valami olyan figyelemfelkeltő vitás pontja egyébként? Hát nyilván itt nagyon sokszor feszülnek egymásnak a természetvédelmi érdekek, és a magánerdőgazdálkodóknak a gazdálkodási érdekei. Úgyhogy rengeteg ilyen vitáspont volt. Nehéz is egyeztetni ezeket, ami számomra, amikor én először kezdtem foglalkozni az erdőkkel, azért ez elég meglepő tény volt, hogy a természetvédelem nem fér össze az erdőgazdálkodással, vagy bizonyos szempontok alapján teljesen más szempontokat vesznek, vagy más súlypontokat vesznek figyelembe. De hát valamilyen egyensúly megteremtődött, ahogyan itt a felvezetőben is elmondtam. Hát egy kérdés viszont nagyon fontos. Lazított a hatósági ellenőrzéseken ez a törvény, hogyan és milyen felelősséggel jár ez végezetül? Igen, a magánerdőgazdálkodók szempontjából mindenképpen igyekeztek egy kicsivel szabadabb gazdálkodást engedni az erdőgazdálkodás területén. Ugye az erdőgazdálkodásról magáról azt kell tudni, hogy ez egy kötött gazdálkodási forma. Itt nem az van, hogy azt ültetek és akkor, amikor akarok, és akkor termelem le, amikor akarok, hanem erdőtervi előírások alapján, 10 éves körzeti erdőtervi ciklusokban, csak meghatározott időpontokban meghatározott fakitermeléseket lehet végezni, és amikor véghasználatra kerül egy erdő, akkor erdőfelújítási kötelezettség keletkezik. Az erdőfelújítási a jogok gyakorlása az eddig is megvolt, most az egyszerűsített eljárásokkal ez egy picit lazább lett. Az erdőfelújítások ellenőrzése az nagyon kötött volt a módosítás előtt, ugye az erdőfelújításnál az úgynevezett első kivitelt, tehát az első erdősítést is ellenőrizte az erdészeti hatóság, illetőleg folyamatában szúrópróbaszerűen ellenőrizhette, és minden erdőfelújításnak van egy befejezési határideje, fafajtól függően hosszabb, rövidebb időszak, amikor bizonyos paramétereket el kell, hogy érjen ez az újra ültetett erdő, és a befejezési határidőben is ellenőrzés volt az erdészeti hatóság részéről. Amennyiben az első kivitelt elmulasztották, vagy a befejezési határidőt bírságoltak. A módosítás után azonban az első kivitel és a folyamatos erdőfelújítás is szúrópróbaszerű ellenőrzésé redukálódik, viszont a befejezési határidőt kőkeményen ellenőrizni fogják, és hogyha a befejezési határidőt elmulasztja az erdőgazdálkodó, tehát nem éri el az adott erdőterületen a csemete azokat a paramétereket, akkor bírságolni fogják mindaddig, ameddig a befejezési határidőt el nem éri ez az erdősítés. Ez egy kocsányos tölgyes esetében akár 8 év is lehet. Tehát ha én az első kivitelt elmulasztottam megtenni helytállóan, nem ápoltam, nem gondoztam, és az első kivitelről a 8. évig nincs ott olyan erdő, ami ennek lennie kell, akkor utána viszont 8 évig fogják bírságolni az adott erdőgazdálkodót. Tehát itt nagyon nagy a felelősség, hogy a kötelezettségeket olyan mértékben is úgy teljesítsük, és a jogosult erdészeti szakszemélyzetnek is nagyon nagy szerepe lesz ebben, és komoly munkát kell majd beletenni ezekbe a területekbe, hiszen azt is kimondja a jogszabály, a módosított jogszabály, hogyha nem kapunk mi elnézést a műszaki átvételi jegyzőkönyvet egy megadott határidőig, akkor le kell jelentsük, hogy hogyan néz ki ez a folyamatban lévő erdőfelújítás. Hát akkor ez csak úgy tűnik, mintha lazább lenne, de a szankciók tulajdonképpen ugyanúgy ott vannak. Nyilván a szankciókat azokat megtartották, a szabadabb joggyakorlással azonban felelősségteljesebb
kötelezettség teljesítés is jön. Köszönjük szépen, hogy eljött hozzánk. Köszönöm szépen.